akár a közeli jövőben terrordoktor és a Tibornak szolgálja, megpróbálja a földet elfoglalni és meghódítani. Csak egyetlen egy erő tudja ezt a gonosz embert megállítani. Egy marokki bátor ember, mely olyan technikával rendelkezik, amelyikkel más a világon sehol. Fúzionál olyan gépekkel, amikkel más nem rendelkezik, és ezeket a fegyvereket egy űrállomásról nyomják le neki, lézersugáron keresztül. Ember és gép egyé válik. Szuperhatalom. Megszép a kiváló tengeri hadműveletek szakértője és parancsnok. Jake Rockwell, a földi harc specialistája. És Ace McCloud, a légi manőverek szakértője. Bármi is a kihívás, és mindig készen állnak az űrlovagok. Csata a tenger alatt.